Na hát, 2011 X-Factor image képeknek a forgatása, jupié! Nagyon szépen kibírultatok, srácok. Olyan, hogy érzitek magatokat itt a hajnalok hajnalán. Hát volt velünk munka, úgy. És minkeseket. Megiszasztottuk egy picit. Ja. De a stílus mennyire akarták változtatni rátok? Semennyire szerintem. Igazából megváltottak olyanok, amilyen az mind inkább kiegészítő, nagyon jó. Miért van benne egy elnevető? Más monogram. Mennyire idegesített a sminkelés? Nekem elsőre nagyon kényelmetlen volt, de ez nem most volt, hanem a mentorházban. És én nem tudom, hogy mit kell csinálni, és akkor így mondták, hogy nézd fel, csukd be, meg ilyen dolgok. És így Fibi így mondja, hogy de nem kell könnyezni, mert mit tudom, mondom, be tudok rajta segíteni. Most arra már fejlődünk, tehát most Fibi konkrétan nekem azt mondta, hogy már lehet, hogy sminkes lesz belőle, mert kitaláltam, hogy matitokrémet kell az arcon. Nem mondod. A szállítszatok, ahogy előttök ki. Teljesen jó. Nagyon jó. Nagyon bírjuk őt. Igen? Ki a szállítsatok? Ádám. Radányi Ádám. Nem erőszakos? Nem. Egyáltalán nem. De komolyan, nem. Tényleg, nagyon jó fej. Megkérdezi, hogy miket szeretnénk, meg körülbelül így... Nem erőltet ránk semmit, úgyhogy mindig megbeszéljük előtte, hogy mi legyen. Most csak azért történik ez az interjú, mert Lolanyán itt ül a hátul. Megismételjük majd az agyunk. Image képeknek a színpadát láttátok már, hogy kivágoleztek? Még nem? Még teljesen új lesz. Jó van, nem, majd oda kell majd szépen ez a működni, a szemcsepp, már készült, nagyon kemény lesz. Szóval amikor az lesz, hogy figyelj, most jön a közelikért, akkor ilyen 6 darab ilyen 1500 wattos lámpa lesz a fejemnél. Igen, és akkor vaksötét, és akkor, hogy most ne pislog. Csináljuk egy próbát, figyelj, 5, 6, 7, 8, bum! Erről van szó. Nagyon szépek lesznek, amikor... És akkor most a következő verseny, és akkor mindenki jön, mint a Bévász. Nagyon potánc lesz, úgyhogy uram, jó készülődés. Köszönjük szépen. Köszönjük. Figyelj, felvétel lesz! Kamera! Állat, följel! Mozgás indul! Tessék!